Hello everybody. My name is, as already our colleague said, Sven Franic. I'm an architect from Zagreb. I teach there at the Architecture Faculty, University of Zagreb. Üdvözlök mindenkit, ahogy azt már a kedves kolléga megtette, bemutatott a nevem Sven Franic. Én a Zágrábi Egyetem építész karán oktatok. Beside that, I work at the Institute of Architecture on a faculty, and there we do some projects, and I will show you a selection of them tonight. Mindezek mellett az építészeti intézettel is dolgozom, és ott különféle projekteken munkálkodunk, ezek közül fogok többet bemutatni a mai estén. Okay, the first one will be a little exhibition, a small project which we made on our faculty. Az első része, amit ma látni fogtok, ez egy kis előadás, kis kiállításról szól, amit a karunkon rendeztünk meg. Okay, this is invitation for this exhibition, and it will show our projects in brief. Ez a kezdő, a fő bemutatókép a kiállításnak, ez mutatja azokat a munkákat, amiket szerepelni fognak. Okay, next. Okay, the main poster we made was a kind of puzzle made from 56 elements to obey the glass construction of the window. A legnagyobb poszter, amit készítettünk a kiállításhoz, ez látható a képen, ez 56 elemből áll, ennek oka az volt, hogy így tudtuk részévé tenni annak a nagy ablaknak, ahol a kiállítást megrendeztük. Yes, and it shows some axonometric sketches of our projects. Néhány axonometrikus látványát láthatjátok a különböző munkáinknak. Please next. And this is a picture how it looked like. I would like next. And this is the size of it. So we did a exhibition on the wall of the glass wall of the faculty staircase, because we think that when we are teaching architecture, we should be shown to the students and to use faculty as a medium for exhibitions. Ahogy azt lehet látni, a előbb mutatott kép így került rá erre a nagy nyílászáróra, a kar épületének lépcsőházában található nagy ablakra, ugyanis azon a véleményen voltunk, hogy ez a legjobb hely egy kiállítás megrendezésére. Ha már egyszer építészetet oktatunk, akkor azt az intézményt, ahol oktatunk, igenis egy médiummá kell tenni, ahol bemutathatjuk az építészetet. Next, please. Okay, we did a outer impact on the facade of the building also, and we made these elements are practically stickers, which were translucent. So we gain a very nice silky ambient of silky atmosphere into the staircase. Ahogy ezen a képeken ez látható, a külső térben is megjelenik maga az installáció. Ennek egy egyszerű oka van, az anyag, amit használtunk, az egy olyan matrica volt, ami nem teljesen tömör, tehát átereszti a fényt, és ezzel a belső térben is egy ilyen nagyon sejtelmes, érdekes hatást tudtunk elérni a lépcsőházban. Okay, next page. Okay, I'll now show you the first project we made. This was really a century ago, in the last century, we started. We won a competition there, and then we put our project into the shelf and waited for 7 years because nothing happened after that. Akkor most rátérnék az első építészeti munkára. Ez tényleg egy évszázaddal ezelőtt készült, hiszen az előző évszázadban, és
Ez egy pályázat volt egy óvoda bölcsödére, ahol megnyertük az első díjat, aztán a munkánkat szépen betettük a fiókba, és 5 évig vártunk, hogy valami történjen, ugyanis nagyon nagy csönd lett a pályázat után. But then came election year, and our major wanted to get some votes into the society of right-wingers who were living there, so our project started. De aztán jött a választás éve, és a polgármesternek szüksége volt néhány szavazatra azoktól a jobboldali beállítottságú lakosoktól, akik ebben a városrészben laktak, és így elkezdődött a projekt. Well, the situation of this our project, here we are, was located in the steep, or not so steep, but on the slopes of a mountain of Medvednica. It is 1000 meters high, so we can call it mountain. A helyszín, amit ott mutattam, ez a tervezési terület, ez egy lejtős terület, a Medvednica hegynek a lejtője. Nevezhetjük hegynek, mert összességében 1000 méter magas. Ennek ez a helyszíne a projektnek. It's a kind of suburban or rural, even a rural piece of Zagreb. It's a small village of Markuševac with mainly settled by newcomers to Zagreb with their single houses and not so beautiful manor with some gardens and so around. And the main buildings here in this is the center of the village, and this is church and the chapel, school, some recently built housing, and a voluntary fire brigade house. A település, ahova ez készült, ez tulajdonképpen ma már Zágráb egy külvárosa, eredetileg egy ilyen kis, hagyományos kis település, kis falu, ahol leginkább a Zágrábba újonnan beköltözöttek családi házai állnak, sokszor nem a legjobb modorban fölépült családi házak, kertes területek. Hogy egy kicsit a település fő épületeiről is beszéljek, ott a felső telken látható a templom és a kápolna, alul a nagy épület az iskola, mellette új ilyen több lakásos lakóépületek, ezek a fő épületei a településnek. There was no particular urban planning here, so everything is here by chance. Tulajdonképpen igazi várostervezési elvek nincsenek, nem érvényesek erre a településre, azaz itt minden esetlegesen fejlődik. Okay, please next. Well, this is the house. In this you can see the surroundings, and here we just thought that we should go here with a new element, urban element. Itt látható ezen a képen az épület, mögötte az a családi házas beépítés, amiről beszéltem, ez alkotja tulajdonképpen a hátterét a helyszínnek, és ide kellett terveznünk. Okay. The main task was to build 6 kindergarten units and 2 nursery units, and the main problem was the slope, because the slope was pretty steep, about 15%. A feladat, a funkció leírás, amit kaptunk, az 6 óvodai csoportegységről szólt, és 2 bölcsődei egységről. A probléma igazából nem ebből, hanem a helyszínből adódott, ugyanis elég meredek, 15%-os lejtésű a telek. So we did some horizontal surfaces within a house, and but we at the end we made it possible to get directly outside and play also on the terrain. Ezért az a koncepciónk alakult ki, hogy a házon belül is vannak nagy vízszintes felületek, ahol tartózkodhatnak a gyerekek, de végül is megoldottuk azt, hogy mindegyik egységből külön, közvetlenül ki is tudjanak jutni a kertbe. Okay, next. The entrance is from the northern side, as you can see. The unit is made in order to match the scale of the neighborhood. So in this gap
we did those playgrounds for the kids. Próbáltuk az épület tömeget úgy tagolni, hogy a méretek kövessék nagyjából a környező beépítésnek a léptékét, és ezért ezekbe a köztes terekbe alakítottuk ki azokat a belső játszótereket, ahova kimehetnek a gyerekek. Okay, this is a view down the slope. Így tekintünk le a telek tetejéről a lejtés irányába. And the section explains the intention of the building, because here we have units which are sloping down the hill, and here's a multi-purpose room, which is done in a Pyrenean manner a little bit. Az épület tulajdonképpeni telepítése ebből a metszetből látható, ahogy lépcsőznek le a óvodai egységek, és itt középen található egy több funkciós tér, tulajdonképpen egy kicsit piranézi. A little bit overcomplicated. Yeah. Egy kicsit túl komplikált, túl bonyolított tér. On the first view. Yeah. Az első nézésre persze. Please next. Please next. And then we will go back. Yeah. Okay, this is entrance area. We put a kind of Carta de Cumanos system, which allows visibility from the start till the end of it. And here is a node, which is vertical communication. Úgy szerkesztettük meg a belső térosztást, hogy egy fő tengelyre igyekeztük rászervezni végig a közlekedést, amit egy helyen szakít meg egy csomópont, ebben a csomópontban történik a vertikális közlekedés. Yes, we try to keep these communications clean. Úgy igyekeztünk úgy szervezni a belső teret, hogy ez a téri kommunikáció végig tiszta marad. One back, please. Okay, here is going down on the lower level. Possible to get out. Itt érkezünk meg az eggyel mélyebben lévő szintre, ahol szintén megvan a lehetősége annak, hogy kijussunk a külső térbe. And then two. Yeah, okay. And this is upper level. Here we go with the stairs and have another communication between kindergarten units and a suspended ramp to upper terrace playground. A bejárati szint fölötti szinten pedig további óvodai egységek találhatók, valamint egy a térbe befüggesztett rámpa, amiről erre a nagy emeleti játszótéri teraszra lehet kijutni. Yes. And there's terraces here which are partially covered with canopy. Azok a kisebb méretű teraszok, amik az óvodai egységekhez kapcsolódnak, ezek pedig részben ilyen kis előtetővel fedettek. These are skylights, and these are emphasized sanitary units on the ground floor and on the first floor. A kerek elemek a felülvilágítók, és ezek a homlokzatból kilógó elemek, ezek tulajdonképpen a homlokzat plastikusságát elősegítő szociális blokkok. Yes, well they should mark every unit. Ezek tulajdonképpen jelölik a homlokzaton azt, hogy hány egységre osztódik az épület. Yeah. And this is a little bit stereotomic facade, northern facade, with these emphasized elements, and hope to see a skylight and a special element for entrance. Ez tulajdonképpen egy kicsit plastikusan festő ilyen kezelt homlokzat, ahol erős színekkel jelennek meg a kiemelt vizes blokkegységek. Egy lyuk található a homlokzaton, ott, ahol a felülvilágítók találhatók a teraszon, és egy különálló markáns egység a bejárat térén. We were defensive to the neighborhood, just we passed the light to the central multipurpose room. Tulajdonképpen
elzárkózik az épület a környezetétől, egyedül ott engedünk be fényt ebből az irányból, az északi oldalról, ahol ez a fő közlekedési egység található. Okay. A staircase, fire escape staircase was done a little bit in an expressive way with the beton brut and the steel construction. A tűzoltóság által előírt tűzlépcsőt egy kicsi expresszíven, ilyen beton brutál jelleggel és acélszerkezetekkel. And here's a detail of the entrance down. És alul a kép pedig a bejárati zóna egy készletét mutatja. Well, the detail section we let the light inside the terrace, so we wanted to get some light deep into the building. Ez a metszet azt mutatja, hogy a fényről hogyan gondolkoztunk, milyen módon kívántunk a teraszok alatti térbe is bevezetni minél mélyebbre természetesen a fényt. Okay, and this is that detail on the image. És ez az a rész, amit az előző metszet mutatott rajzként, ilyen a valóságban. Next, please. Here's the unit. We wanted to get some ventilation, fresh air ventilation and light, natural light from 3 sides, 1, 2 and 3. Ez a dia az óvodai egységet mutatja. Itt úgy gondolkoztunk, hogy az lenne jó, ha minél több helyről tudnánk természetesen friss levegőt és fényt bevezetni, és ezért úgy készült el az egység, hogy 3 oldalról van erre lehetőség. And this is the section of the multipurpose room. Ez a többfunkciós helységnek a metszete. With the suspended ramp. Ott is van next. a befüggesztett rámpa is. And there's a picture of it with a little auditorium here and some galleries to watch the, so to say, show who can be here conducted as a theatrical play for fathers, mothers and grandmas and grandfathers and so on. Ami a koncepció része volt ennél a térnél, hogy alul kialakult ez a kis lépcsős nézőtérrel rendelkező kis előadó tér, ahol mondjuk egy kis óvodai csoport tud egy műsort tartani a szülőknek. Ez az oka annak is, hogy a felsőbb részeken is mindenhol úgy alakulnak a közlekedők, hogy rá lehet látni erre, mint galériát lehet használni a felső részeket. We think that each small community has to have such a space for the local plays and entertainment. Úgy gondoljuk, hogy minden ilyen épületnél, minden társadalmi egységnél fontos az, hogy minden közösségnek fontos az, hogy legyen egy ilyen tere, ahol be tud mutatkozni, ahol megtalálja a helyét. For kids and for broader society. Egyrészt a gyerekek közösségének is fontos ez, másrészt általuk a tágabb közösség. This is also a playground for kids when nothing is happening. Egyébként, ha itt nincs semmilyen műsor vagy előadás, akkor ugyanúgy egy játszótérként, játszóteremként szolgál a gyerekeknek. Okay. And this is the final picture of this project with a suspended ramp and this staircase. Here's the piano. Ez az utolsó képe ennek a projektnek, itt látható a befüggesztett rámpa és az, ahogy a lépcsők haladnak föl ebben a többfunkciós térben. Next slide, please. This is kindergarten number 2. It is embedded to the first one. And when I was preparing this lecture, I saw the difference between 10 years. In 10 years' time, what our office shifted back or forward, I don't know. Ez a második óvoda, amit mutatnék a mai napon. Ennek is valahol előzménye az előző óvoda. Mikor készítettem az előadást, akkor tulajdonképpen szembesültem azzal, hogy közel 10 év alatt mennyit változott az irodánk, azt mindenki eldönti, hogy előre haladtunk, vagy egy kicsit hátra. Next, please.
Well, the situation was also without any particular significance, but always, again, the slope, but it was not so steep on this project. It was about 3 or 4 meters. In the whole plot? On the whole plot, yeah. Tehát a helyszín itt sem rendelkezett különösebb adottságokkal, az egyetlen kötöttségként itt is a lejtő jelentkezett, ami nem volt annyira meredek, mint az előző esetben, a teljes telekhosszban 4-5 méter szintkülönbség volt csak. This is a famous holiday site, so it was, I don't know, just to, I forgot to say that the Porridge is a place on the Adriatic coast. So. Ez ugye egy eléggé jól ismert nyaralóhely, Porridge az adriai tenger partján. Okay, next please. Well, this is the ground plan. The program was to build 4 nursery unit and 4 kindergarten unit, a little bit different than last time. So we used the same system to let kids directly on the terrain. These are nursery units, and this slope is kind of with ramps. We do the overlapping of the terrain. Mm-hmm. Tehát itt az alaprajza látható az épületnek. A program egy here kicsit the ramps, eltérő volt az előzőhöz képest. Itt 4 óvodai és 4 bölcsődei egységre volt szükség. Amit itt a kép alsó részében lehet látni, ezek a bölcsődei egységek. Az elv ugyanaz volt, mint az előző épületnél, hogy közvetlenül ki lehessen jutni a kertbe mindegyik egységből. A terep lejtését pedig sikerült ezekkel a kis belső rámpákkal áthidalni. Mm-hmm. Main entrance, and here are the utility zone inside The earth. In the earth? Or above semi. Tehát ugye ez a bal oldalon érkezünk meg az épületnek, ez a főbejárata, és ott a jobb oldali részben található minden olyan kiszolgáló funkció, ami szükséges az épülethez, részben ugye beleültetve a talajba. Next slide, please. And this is the first floor, only with special entrance. There is 4 kindergarten units, and the ramps are now climbing into the opposite direction. Ez az emeleti alaprajz, itt van egy külön bejárat is, itt található a 4 óvodai egység, és innen a másik irányban emelkednek a rámpák, mint a földszinten. So we did a kind of scissor-like composition, and in the middle there is a 2 height space, and that was this multipurpose space. Tulajdonképpen a koncepciós elvünk az olló elve, tehát egy 2 irányba lejtő telepítésről van szó, aminél az összekötő elem egy 2 szintes tér, ez az a bejárati többfunkciós tér, amit mind a földszinten, mind ezen az alaprajzon lehetett látni. And these are the same, a little bit Pyrenean style, with lots of stairs, but just to get the good function and communication between sectors. Ez a tér is egy kicsit ilyen piranézi-szerű, sok lépcsővel tagolt tér, de ennek kizárólag funkcionális oka van, hogy minél jobban el lehessen érni a különböző egységeket. Okay, this is a CAT scan of the house. 2 facades, upper and this with the 2 stories, and the main multipurpose room and 2 units. Ezek az épületnek a számítógépes rajzai, de egyrészt ugye 2 homlokzat, 2 metszet mutatja azt, hogy a homlokzaton hogy jelenik meg ez a 2 szintes egység a mellette lévő egyszinteshez viszonyítva. Ugyanez látható a metszetben is, illetve a másik irányú. Okay, good. And the study of the unit, we wanted to make everything fit in. So this is the collective space, and here is the sanitary unit, as you can see here, and the entrance with the wardrobe. There are communications here and here to have a visual contact between each unit.
Ez az a tervlap, amit azért készítettünk, hogy be tudjuk mutatni, mi található igazából egy egységben. Igyekeztünk mindent teljesen egy helyen megvalósítani. Ott a felső részén érkezünk meg, a egyes egységben ott található a gardrób rész, mellette a szociális, a vizes blokk, és mellette pedig ez a nagy tér, ez az, ami a tényleges foglalkoztató tér. Fontosnak tartottuk még, hogy vizuális kapcsolat legyen mind két helyen. Ennek oka az, hogy látni lehessen mindig, hogy történik valami a mellettem lévő egységben, és ne legyenek ezek elzártan. And it was important for us to get unity between outer space and inner space, so we extended some elements into the terrain. Fontos volt számunkra, hogy a belső és a külső tér között is legyen kapcsolat érzékelhetően, és ezért néhány egységet vizuálisan tulajdonképpen kitoltunk a külső térbe, ugyanolyan formálásra valósítottunk meg kint, mint bent. You will see now it is always possible to get directly on the terrain, and I don't know, we can go back to explain one more. Internal connections are here. You know, here get up, and then you can go here. Kids from kindergarten units go to this area of multipurpose room to this staircase. And the nursery, they come inside here, and they use just those 4 ramps as described on the first floor. Okay? Okay. Let's go back. One more. These are some sketches of internal. This is multipurpose room. Néhány belső látványterv látható, ez a több funkciós It's got térnek a geometriája. kind of light from both sides. Itt mindkét oldalról, mindkét homlokzat felől érkezik a bevilágítás. Next, please. And the image of the kindergarten, nursery, and upstairs kindergarten units. This is management. Okay. Itt látható a külső látványterve, ugye az alsó szinten a bölcsődei egységek, fölül az óvodai egységek, és itt a végén, az emeleten itt van I think that the scissor system can be seen here. Véleményem szerint itt azért érzékelhetővé válik ez az olló elv, amire épül az épület. Next, please. And here's a picture of terrain with playgrounds and green roofs, if possible. És itt látható az az elv, hogy kívántuk a talajt rendezni az épülethez, hogy lehet kijutni a különböző egységekből, ehhez kapcsolódóan zöld tetőket is terveztünk az épületre. Okay. Well, this project was executed in time from the first kindergarten to the second kindergarten. Also won on the competition. Also with I think 3 years delay, but in the next electional period. Ez a munka, ez az általános iskola, amit egy szintén pályázaton nyertünk el, ez a 2 óvoda közötti időtartamban épült meg. Azt is mondhatjuk, hogy 3 év késéssel a következő választás időszakban something to get built just in the last year of somebody's mandate. Tulajdonképpen úgy lehet kalkulálni a legtöbb esetben, hogy valami akkor fog megvalósulni, amikor az éppen aktuális vezetés az utolsó évét tölti. And then you have to be very fast. És akkor viszont nagyon gyorsan. Okay. This is brand new. This is taken from Google. It's a brand new settlement made for social housing. But when we started to do the project, we didn't know how much will be built or even if it will be built. So this is our site.
here it should be a church and a marketplace, but it didn't happen. Ez most egy egészen friss kép, a Google-ről szedtem le. Jól mutatja azt, hogy ez egy teljesen új telepítésű rész, városrész, szociális lakásokkal. Akkoriban, amikor nekünk el kellett készíteni az iskola tervét, ami a jobb felső sarokban látható, nem tudtuk még azt, hogy mennyi fog megvalósulni ebből a grandiózus városépítészeti tervből. Például az iskolától jobbra ez a zöld terület, ez elvileg egy templom és egy piactér helye lenne, ami mind a mai napig nem épült. Okay, this is middle of nowhere, and you can see there is no connection with existing build material or surroundings, and it is built on a former pig farm, and it's really the most distant part of the city. Ahogy az kis érzékelhető is ebből a képből, a semmi közepén vagyunk ezzel a beépítéssel. Egy korábbi sertéstelepnek a helye ez. Tényleg azt mondhatjuk, hogy ebben a városban a legfélreesőbb, legmesszebb lévő területről van szó. Please next. Oh, and this is our school in a brand new surroundings. Ez az iskola, amit terveztünk az új lakóépületek mellett. Please. Picture from the north side. Északi oldalról a fotó. This should be, when connected, the longest Zagreb Avenue. Longest Zagreb? Please? What was the last sentence? This road, when connected to the network, will be the longest avenue in Zagreb. Tehát ez az északi oldala az épületünknek, és az az út, ami előtte fut, ha egyszer végre bekötik a fő úthálózathoz, akkor ez lesz a leghosszabb sugárútja Zágrában. So we played defensive on that side and made a wall. Ez az oka annak, hogy eléggé védekező formában alkottuk meg ezt az oldalát a telepítésnek, egy falat építve az út felé. The whole concept was because we didn't know what will happen on that, what will be the context in 10 years, we concentrated on ourselves. So we built so to say, an intimate courtyard, which is connected with the outer courtyard, and the whole school is introverted in that way. Mivel nem tudtuk azt, hogy mi várható az elkövetkezendő 10 évben, mi fog megépülni és mi nem, ezért nem tudtunk más, hogy gondolkodni, mint csak a saját feladatunkra koncentráltunk, és egy nagy belső udvarszerű teret hoztunk létre, ami természetesen kapcsolatban van a külső, tényleges udvarral is, és az egész iskola egy ilyen nagyon befelé forduló, introvertált elven épül föl. Well, as a fact, when you don't know what will happen, just count on yourself and try to solve the problem alone. Ha egyszerűen nem tudod, hogy mi várható körülötted, akkor csak magaddal foglalkozz és old meg azt a feladatot a lehető legjobban, amit kaptál. Okay, next. This is facade, which is from east. Ez a keleti homlokzatnak a látványa. By day with a, I will go after on this detail. And erről a jobb oldali részletről majd később még beszélek. And this is at night, and it shows the hint of this internal space. Ez az éjszakai kép, ez az, amikor igazán föltárul az a belső tér, ami a fő szervező elve az iskolának. Next please. And the backside, executed in beton brut as well. With, És ez a hátsó része az épületnek ismét csak ilyen brutálisnak ható betonfelületekkel kialakítva. This red wall, what we emphasize the surrounding of our school,
is executed with hard precast panels, which were inked, or not inked, but colored and made with texture. And this is also concrete. Yes, concrete precast. Tehát ez a piros fal, ami végig megjelenik és hangsúlyozza a telepítést, az épületet, ez előre gyártott betonelemekből készült, amik gyárilag színezettek, és gyárilag egy másfajta textúrával rendelkeznek ezek a panelek, mint a fölötte lévőek. Because we wanted to get it heavy duty. Heavy? Heavy duty, to be strong, not Tehát, to hogy egy be... olyan hatást akartunk eltenni ezzel a piros fallal, hogy erősek, védettek vagyunk az iskolán belül. Because of probably problematic kids who would live there. Tulajdonképpen ennek oka az is volt, hogy várhatóan itt azért elég sok problémás gyerek fog megfordulni ebben az iskolában. Okay. And this is axonometric sketch. The same. It doesn't work anymore. Okay. Nem működik elég. Okay. Here with this base with two big masses. First element is this so-to-called Teletubby atomic shelter, and then the school with this hole in it, gym with the dressing rooms, and playground with the auditorium too. Here are some utility elements and first graders which are separated from the others. Ez az axonometrikus ábra a teljes épület funkcionális elrendezését mutatja. Tulajdonképpen úgy épül föl, hogy van ez a zöld előtér az épület előtt, utána található a nagy iskolatér benne ezzel a nagy belső előcsarnokkal, utána következik középen a tornaterem, mellette ugye a piros épületrészben az öltözőkkel, és mögötte pedig a sportpálya, a játszótér, illetve a hozzá kapcsolódó lelátó, ami ugye egy előadótérként is használható rendezvényeknél. Az iskolában még azt kiemelném, hogy ott külön elhelyezést kaptak az első osztályba járó diákok, tehát ők egy szeparáltabb részben vannak a többi osztálytól. Just to mention this connection between school and the gym. És az pedig egy ilyen hangsúlyozott kapcsolat az iskola és a tornaterem között. Okay, next please. Please next. This is a plan of the ground plan of the ground level. Here are those first graders. This is a multi-purpose room with a dining room, and here are some utility, gym, and as I said. Okay, this is passage from the bus station to the settlement. Ez a földszinti alaprajz, ahol ott a jobb alsó sarokban láthatók a külön első osztályosok tantermei, fölötte a nagy központi többfunkciós tér, ami csatlakozik egyébként az étkező térhez is, mellette a tornaterem, a kép jobb oldalán található kis sétány, ez pedig a buszállomást köti össze a lakóházakkal. Next please. And the section, two big holes here, and the northern facade, defensive one. A metszet, ami mutatja az épülettömegek nagyságát, és az északi homlokzat, amin látható végig ez a védelmet nyújtó nagy fal. Okay, this is again this multi-purpose space, and this is the image of it, with visible connection between those kids and those. Tehát ez a látványterv, amit már mutattam a több funkciós térről, és mellette az, ahogy ez megvalósult, folyamatos vizuális kapcsolattal a legfelső szinten lévő diákok és a előcsarnokban tartózkodók között. Okay, this is that space during the lesson, in day and in night. This is
library and the dining space also can be seen in another picture. Ez a két kép ugyanazt a teret mutatja, ugye nappal és esti kivilágított állapotban. Ez egyrészt a könyvtár, alul pedig az étkezőnek a tere. Next please. And the same place on the break. És During the az break. előző képen ugye az az állapot látható, amikor zajlanak a tanórák, ez pedig az az állapot, amikor szünet van. Very vivid. Ilyenkor aztán igazán nagyon megélt ez a tér. Okay. And the picture of the gym, just to show you. A tornaterem belső kialakítása. And the northern facade of the gym here. This guy is inspecting. This photo was taken day before grand opening, and this kid is inspecting this multipurpose space through the outer courtyard and the dining space. Ez az északi oldala az épületnek, látható a tornaterem nagy északi üvegfala, és ez a kép közvetlenül az iskola megnyitó ünnepsége előtti napon készült. Ez a gyerek ott a képen éppen próbál beleskelődni a belső térhez kapcsolódó udvaron keresztül, hogy milyen is lesz az iskola. Next please. And the first day play on the inner courtyard here. És This place. ez az első napi, első játék ideje ebben a belső kis zárt udvarban. This is fire escape and this is fire exit here. Az pedig tűz lépcsőként szolgál az a tér. Just to show you the classrooms, they have skylights or overlight here to the multi-purpose room and to the outside, and that we managed to shift every classroom on the floor over it. Ez a tantermek belső kialakítását mutató fotók. Egyrészt ugye van egy része a tantermeknek, ahol felülvilágítókon keresztül érkezik a fény, másrészt vannak olyanok, amik ilyen kis felső bevilágítókon keresztül egyrészt nyitnak a többfunkciós előcsarnok felé, másrészt a külső tér felé is. És sikerült elérni azt, hogy a tantermek jól helyezkedjenek el, egymás fölött kellő mennyiségű fény jöhessen. This would be this shift with this overlight here and here, just to have a Itt látható ezen a homlokzaton az, hogy milyen módon vezetjük be a fényt a különböző tantermekbe. Az előbb akkor mégiscsak jól értettem, csak olyan hihetetlennek hangzott, tehát ez egy atombunkernek a felső kis felépítménye, ez a zöld tető, az ugye részben be van ásva oda a földbe ez a bunker. And the final view of this space. És a végső kép erről a projektről, ami mutatja ezt a nagy belső teret. Okay, next. Well, there's another competition we won. This place is full of context, as the last 3 projects was a little bit out of context. Ez a következő munka, or with the context with no significance. Egy dologban nagy mértékben különbözik az előzőektől, itt aztán nagyon fontos a környezet és nagyon meghatározó minden az épület környezetében, a kontextus nagyon fontos, míg az előzőeknél vagy egyáltalán nem volt környezet, olyan külső befolyás, ami meghatározó lett volna, vagy nem igazán volt jelentős a környezet. Okay, this is Mirgor Cemetery with famous arcades made by Austrian architect Hermann Bolle in the time of historicism, and very important place, and the very important people are buried here. And this it's a monument of the first. It's an international monument now. Ez a nagy zágrábi temető,
ahol a historizmus alatt osztrák építész tervei szerint készültek el ez a nagy sugárút, ami föltárja a temetőt. Olyan jelentős helyszín, ez nagyon híres embereket temettek itt el, tulajdonképpen első számú műemléknek is tekinthető ez az egész szerkezet és a maga a temető. There is also a secession style morgue located here, and the monuments of victims of Second World War and the Homeland War situated here and here. So there are many monuments around us. És itt található egy szecessziós épület is, ami szintén műemlék, valamint a második világháború és további háborúknak is az emlékművei, tehát nagyon befolyásoló ez a környezet, ami megjelenik. Our location is this mess here. A mi helyszínünk ott fönt található ezeknek a közelében. And a little bit zoom in. Here is this management of the cemetery and management of all cemeteries in Zagreb. Ez az épület, kicsit kusza épület komplexum, ez egyrészt ennek a temetőnek az igazgatóságát foglalja magában, másrészt azt a nagy temetői gondnokságot, ami az összes zágrábi temetőt kezeli, üzemelteti. Okay, this is our plot. The southern side was full of very valuable trees like chestnuts and oaks and so on. A telek formája látható ezen a képen. Ez a telek is eléggé egyedi abban az értelemben, hogy a déli része az tele van nagyon értékes fákkal, olyan fákkal, amiket meg kell őrizni. Yes, and the greenery also here. This is here. És a növényállomány az a telek további részeiben is azért elég meghatározó. Ez az alsó kép ott az épületektől északra lévő zöldet mutatja. And this is our site, in fact. És azt pedig a középső kép mutatja a tényleges helyszínt. We had to connect this park and to make these things disappear. Cél az volt, hogy ezt a parkot belekapcsoljuk a temető közlekedési rendjébe, másrészt pedig, hogy ez az egész kusza állapot, ami ott az épületek körül található, ez megszűnjön. Okay, so we did the project. The program was very extensive. We did all this dirty stuff we put in a substructure down one in the basement. Ez az ábra mutatja a koncepciónkat, ahol egy eléggé extenzív formálást választottunk, mindent igyekeztünk, minél több funkciót igyekeztünk besüllyeszteni a talajba. And put a light steel structure above the ground. És a felszín fölött csak egy nagyon könnyed acélszerkezetű építészet jelent meg. And the envelope will be curtain steel plates which were perforated. A burkolatként ezen az acélvázon pedig rozsda korten acél lemezek jelentek, meg perforált lemezek. And we wanted to establish these views and this continuity of green over the roof. Célunk az volt, hogy ezeket a irányított átlátási lehetőségeket biztosítsuk az épületnél, másrészt pedig, hogy a zöld valahogy átfolyjon az épületen, és ezért mindenhol zöldtetők jelennek meg. Okay. The picture of the basement, garage for the special vehicles, car workshop, steel workshop, and the wood workshop and the stone workshop. Industrial part is the northern part, and here are cafeteria and kitchen places, dressing rooms for gardeners and undertakers, and I don't know, place for the funeral orchestra and so on. Those guys.
Itt tulajdonképpen a besüllyesztett, az alapot képező épület szintet látjuk, ahol az északi rész ipari funkciót tölt be, abban az értelemben, hogy a nyugati oldalon ugye speciális halottszállító járművek garázsa található, mellette mindenféle kőmegmunkáló, acél, műhelyek, a déli rész pedig a személyzetet szolgálja, itt található kávézó, étkezőhelység, pihenőhelységek, másrészt pedig további egyéb olyan funkciók, amik szükségesek. Here's main traffic communication, and here's main internal communication. This is a garage for the employees. Az a fő átközlekedési tengely, a felső, az alsó pedig a fő belső közlekedési tengely, a déli résznek a legalsó része, az pedig az alkalmazottak parkolását biztosító garáz. Existing building should be a management of the cemetery. A meglévő épület, az pedig a temetőigazgatóságnak lesz az épülete. Next, please. And this is a public access building with a central hall and the operations and the maintenance of all this complex on the upper floors. A felső szinten pedig az üzemeltetés, az ügyfélteret magában foglaló épület jelenik meg, tehát ez az, ahova bejöhetnek azok, akik a temetőbe érkeznek. Workshops, they have a double height space. A műhelyekben dupla belmagasságú, műhelyek dupla belmagasságú térben találhatóak. Okay, the CAT scan will show you varieties of shifting elements in the composition. Ezek a rajzok azt mutatják, hogy ezek a különféle egységek hogyan csúsznak el egymás fölött, hogyan helyezkednek el. Here, workshops, central hall and office space. A műhelyek, a központi tér, az irodák tere. And this was the image from the competition phase. Ez a pályázati fázisnak a látványterve. Next, please. And this is a model from the development plan, developed project. Ez tulajdonképpen annak a fázisnak a modellje, amikor elkezdtük kibontani a pályázati tervet. We wanted to articulate those spaces which the natural terrain will go on the artificial one. Hangsúlyozni szerettük volna olyan tereket, ahol a the connection between artificial greenery and the natural terrain. Ahol az átmenet képződik a természetes talajfelszín és a mesterséges zöld felületek között, ezek mindig hangsúlyos teret alkotnak. Next, please. A section with varieties of heights in an industrial part of the building here. Metszet, ami az ipari oldalnak a különböző belmagasságait mutatja. And the possibility of visual contact from south to the north, and the measure of the scale of those office buildings are same like scale of the existing preserved building. Tehát az alsó kép ugye ezt a tengelyt mutatja, amit megkívántunk itt jeleníteni, délről észak felé. A felső képen pedig látható az irodaépületnek a léptéke, a nagysága, ami igyekszik fölvenni ugyanazt a léptéket, amit a megőrzendő régi épület képvisel. And this is main traffic communication through the complex. És ez a modell részlet azt mutatja, hogy a fő közlekedési tengely átvezet a teljes együttesen. Arcades are here. Okay, this is connection between natural ground and artificial ground on the north. Ez az északi oldalon ugye az összekötő tengely a
természetes felszín és a mesterséges zöld terület között. And on the south, there was a emergency traffic line, and this is a pedestrian way. A déli oldalon pedig található on egy the last ilyen, slide, there was traffic, emergency traffic line, and on the south side is a pedestrian way. Tehát a terület egyik oldalán található ez az vészfeltáró út, ahova vész esetén ugye be lehet menni mentővel, a déli oldalon pedig egy gyalogos út található. Forming small squares between the elements of the composition. Különböző kis tereket alakítottunk ki a felszínen megjelenő épületek között. Next please. And aside from facing the arcades, so we step aside. Ez az a része a teleknek, ami ez a híres árkádos épület felé fordul, ezért itt el is tartottunk ettől az árkádsortól, tehát nagyobb távolságot hagytunk. Okay, next. And some urban elements here, which are created new. Néhány olyan urbánus térelem, amit itt kialakítottunk az épület komplexum részeként. Next. And this place was particularly important because those people they have got diseased in that moment, and so they have a grief, and so they are in grief. So we decided to make one little quiet square to, so to say, comfort them, if it could be possible. Ez pedig egy különösen jelentős része az épületnek. Itt az emberek látva a terveket úgy gondolták, hogy ez itt egy nagyon szűk, nagyon rossz tér lesz, ahol szinte úgy érzik magukat, mint egy koporsóban, és ennek kapcsán viszont módosítottunk a terven, és kialakítottunk egy ilyen nagyobb teresedést. Because this is the place where they are negotiating terms for funeral and so on. So. Ez azért is nagyon fontos, mert ebben az épületben található az az iroda, ahol minden részletet le kell egyeztetni arról, hogy fog megtörténni a temetés szertartása. And this is one more sketch from competition phase, and we now see that there was important shifting of the elements, but the composition stay complex and I think in a qualitative way. Ez még egyszer a pályázati fázisnak egy rajza. Ezt azért mutatom, mert lehet látni, hogy történtek mozgások az épület tervén belül, ezek az egységek elmozdultak, de összhatásában úgy gondolom, hogy meg tudtuk tartani azt a gondolatot, ami az eredeti volt a pályázatban. So I find this method okay. Úgy gondolom, hogy végül is jó metódust követtünk a teljes tervezési folyamatban. And another project we won also, it was University of Rijeka on campus Törzsat. That was the new campus, and this was the first phase of the building faculties. There were 3 faculties. One of them is Faculty of Humanities and Social Sciences. Ez a következő munka, amit szintén egy pályázaton nyertünk el, ez a Rijekai Egyetem fejlesztéséhez tartozik, ahol egy új kampuszt kívántak létrehozni. Ez volt az első lépés a kampusz megalkotásában. 3 új kar kapott helyet, ezek közül az egyik ez a társadalomtudományi kar, ami megterveztük az épületét. The site of the campus is really big in comparison to the whole city. The city, it was once under Hungarian rule also,
has got two major parts. One of them is Italian part of Rijeka, which has got a formal grid, and the another one is Sushak with organic organization, so to say, because it was on the hill. Itt látható ezen a helyszín rajzon, hogy mennyire nagy terület a város területéhez képest az, ahol a kampuszt felkívánták építeni. Ugye Rijeka városa, ami egykoron még magyarokhoz is tartozott. Két részre oszlik a város, van egy ilyen, az egyik része, ahol nagyon szabályosan szerkesztődnek az utcák, a másik rész ezzel szemben pedig egy ilyen nagyon organikus, sajátos fejlődésű. Ennek az oka az, hogy ez nagy részt föntalálható a dombos területen, és ott így fejlődtek ki. And the campus is on the top of the hill. És a kampusz az egyébként ennek a dombnak a tetején épül fel. On a former barracks. Here's the first phase. This is our house. And, ez az első fázis, itt látható az általunk tervezett épület, ami ugye egy korábbi barakkok területén épült fel az egyetemi kampusz. Existing barracks became an Academy of Fine Arts. A meglévő épületeket felújították, ebből lett a Szépművészeti Akadémia. And this would be Faculty of Sciences. A hátsó épület pedig a tudományi karnak az épülete. The main communication through the campus would be this urban staircase. A legfőbb belső közlekedő egysége az egész egyetemi kampusznak, ez a középen futó városi léptékű nagy lépcső lesz. Also on the slope like Széchenyi tér. Egy ugyanolyan nagy lejtős tér, mint a pécsi Széchenyi tér. This is shown from a plan. There should be a university library, but it is still open ground. And another community hall. This is a print of our house with a urban defined this higher part and the lower part. Ez a helyszínrajz egy kicsit bemutatja a kampusz elképzelését. Ugye itt látható ez a nagy tengely, tőle jobbra ez a sraffozott terület, ez egy könyvtárnak lenne a helye, ami még a mai napig üres területként állott. A déli sarokban található ez a közösségi térnek tervezett helyszín, ami fölött a mi épületünk felülnézete látható. Az alsó részén ugye egy jóval magasabb tömeg jelenik meg, majd mögötte az alacsonyabb szárnya. The difference between lower square and upper square is about 8 meters. Az alsó és a felső tér közötti szintkülönbség körülbelül 8 méter. And the picture of this element, which was made from as an L. És itt látható egy fotó erről az L betűt formáló épületről. This is these urban staircases shown on our image. We didn't know, because the program of this faculty should consist of 14 departments and maybe one more or less, and 5 types of students. So we didn't know how the formal communication through the building would be. So we decided to build many entrances, because the campus was not yet finished. So we couldn't predict the main ways of students. A tervezésnél két probléma jelentkezett. Egyrészt, hogy azt tudtuk, hogy milyen kar fog itt működni, azt nem tudtuk pontosan, hogy hogyan. 14 tanszék lesz rajta, vagy 15, és 5 féle képzést fog ez bonyolítani. Egyrészt emiatt sem tudtuk, hogy fog működni az épület,
Másrészt az egész kampusz sem épült fel még ekkor, így nem lehetett tudni azt, hogy a hallgatók merre is fognak leginkább menni, mik lesznek a fő közlekedési irányok, és végül is azt a megoldást választottuk, hogy több oldalán, sok helyen helyeztünk el bejáratot az épületünkhöz. Here are the entrances here shown. Ezek a here, on every mutatott helyszínek a különféle bejáratoknak a helyei. every level can be accessible from there. Minden különböző szintet meg lehet közelíteni egy ilyen bejáraton keresztül. Next, please. And this is the axonometric sketch. Those lower part is public space. In fact, it is used by all of departments, as well as lecture rooms, which are starting here. And the upper part is a kind of department space, more private, so to say, with some special classrooms and the offices of teachers here in the four wings. Koncepciónk szerint az alacsonyabb rész foglalná magába azokat az egységeket, amit minden egyes tanszék használhat. Ehhez kapcsolódnak ugye a nagy előadótermek is, amik a jelölt helyen kaptak helyet, és a magas épületben lévő egységek tartalmazzák a sokkal intimebb, privátabban működtethető tanszéki külön egységeket, ahol egyrészt speciális oktatótermek kaptak helyet, másrészt pedig a tanszékeken dolgozók irodái. And this division between public space and, so to say, private space is visible on the facade and organization of the building. És ez a funkcionális különbségtétel a publikus és a nem annyira publikus terek között, ez megjelenik az épület homlokzatán is. And on the other side, we made a big fire escape staircase to avoid making four of them. Az épület másik oldalán egy hatalmasnak tűnő tűzlépcső egységet alakítottunk ki, ennek oka nem volt más, mint hogy itt megoldottunk mindent egy helyen, ahelyett, hogy ezt majd 4 helyen kelljen megoldani. In that way we made a kind of enclosure to these patios inside. Ezzel tulajdonképpen vizuálisan egy kicsit lezártuk ezeket a belső pációkat, udvarokat, amik a szárnyak között kialakultak. These are some plans for level 130, the lower level, with the start of this internal street, which is parallel to the outer staircase. So we have a parallel line here, starting here and ending here. That would be our inner street. Koncepciónkat egy belső utcára fűztük föl, belépve az előcsarnokba a 130-as magasságban lévő szintről. Indulunk el fölfelé, párhuzamosan a külső nagy lépcsővel együtt, és ez a belső utca vezet végig a teljes épületen. With the management of the university and the other one, and the computer rooms and the lecture rooms here. Ezen a szinten az igazgatósági irodák 2 külön egységben találhatók, közöttük a számítógéptermek és a 3 nagy előadóterem. Here is the biggest lecture room and patio and the cafe. This patio is meant to be a terrace for the students. Itt a baloldali alaprajzon látható a legnagyobb előadóterem, mellette egy külön udvarral, mögötte a kávézóval. Ezt az udvart arra is terveztük, hogy szinte egy ilyen külső pihenőhelyként, teraszként szolgálhasson. Here's another patio and the third one. Mindegyik előadóterem mellett, tehát a második, harmadik mellett is van egy ilyen belső udvar. And the entrance from the upper side, from upper square. És a felső térről, a magasabban lévő térről
és van egy bejárat ugye ugyanerre a tengelyre. Next, please. These are communication. Okay. And these are communication to the upper levels. És ott közötte pedig a felső szintekre való eljutást biztosító közlekedő egységek találhatók. In a section, our inner communication here with some extension as in other projects. Lecture room, the biggest lecture room is double height, and this more private part with department libraries and these seminar classrooms. Itt látható ezen a metszeten az a tér, ahol halad fölfelé ez a belső utca a lépcsőkkel. Ugye a kialakítása, a belmagassága egy kicsit utal a korábban mutatott munkákra. Mellette sorakoznak az előadótermek, a legnagyobb előadóteremnek dupla a belmagassága, és fölötte ebben a kisebb elmagasságú térben ezek a tanszéki terek, ahol az egyik oldalon különféle kis tanszéki könyvtárhelyiségek találhatók, míg a másik oldalon kisebb órák tartására alkalmas szemináriumi termek. And this is the space with the internal street on the images. És ez a fotó mutatja meg igazából ezt a belső közlekedő egységet, ezt a belső utcát, hogyan is épül ez be az épületbe. Internal communication. És ott látható az, ahogy lehet haladni fölfelé ezen a belső utcán. And the internal communication from above, from upper level. És a legfelső szintről így tekintünk vissza. From a level of the upper square. A felső tér szintjéről így tekintünk vissza erre a belső közlekedés biztosító. And the communication through the fire escape staircase. És a hozzá tartozó biztonsági szempontokat szolgáló tűzlépcsőrendszer. This fire escape staircase is so important to us because I saw it on one fire staircase when the authority banned the smoking inside the building. Fire escape staircases became a very important social point of meeting. A tűzlépcső és a hozzá kapcsolódó szintek nagyon fontosak, ugyanis ha a tűzoltóság megtiltja azt, hogy az épületben dohányozni lehessen, akkor ezek azok a terek, a tűzlépcsőre kivezető terek, amik igazából közösségi teret is alkotnak, hiszen ide mennek ki dohányozni az emberek. So we wanted to build a big enough, this fire escape pretty big enough for the social meetings. És ezekre a közösségi találkozókra alkalmasnak kívántuk kialakítani ezt az egész tűzlépcsőrendszert, ezért lett ilyen nagy a mérete, hogy elegendő helye legyen a hallgatóknak. The upper levels with the formal organization, also with the main building and the wings, can be seen here. Látható a felsőbb szinteknek a belső funkcionális elrendezése, kiemelve belőle ugye a magas épületet. These are some libraries and special classrooms on the bridges because we didn't put the whole we couldn't put the whole program into the wings. Nem sikerült a teljes funkcionális programot belesűríteni ezekbe az épületszárnyakba, így végül is ilyen hidakat is építettünk, amik ezeknek a speciális oktatótermeknek, könyvtárhelyiségeknek ad helyet. And the green roofs of the lecture rooms. A zöld színnel jelölt tetők ugye az előadótermek tetején. Next. One of the patios. There's monument missing here. Az egyik belső udvar, közepéből még hiányzik a szobor. And the view from inside. És ugyanennek az udvarnak a látványa a belső térből. Here is one of the bridges, and here is the bridge reflected into from the glass. Ott látható az egyik ilyen híd,
a másik fotóban pedig ennek az üvegen visszatükröződő képe látható. In a courtyard, on the upper level, and here's the roof of the lecture rooms that we intended for these people to feel like they are working on in front of the park. A felső szintnek a járható tető része, másrészt pedig az előadó termek teteje, az előadó teremnek a tetőszerkezete. Az volt a célunk, hogy akik itt ezen a felső szinten dolgoznak, úgy érezzék, mintha egy parkra néznének ki az ablakból. Well, this photo was taken right after opening of the university, but now they told me it's a jungle here. Az a fotó akkor készült, amikor épp hogy csak átadták az épületet, mai állapotában itt már szinte egy kisebb dzsungel található. Just a view on the interior. These are offices for teachers. We wanted to dress them into books, so the facade would be books and a window. Néhány belső fotó, a bal felső kép mutat egy oktatói irodát. Az volt az elképzelésünk, hogy egy oktató az szinte öltözzön könyvekbe, tehát a belső térben csak könyvek jelennek meg, illetve az ablak. And computer workshop without the computers and a library without the books. És a számítógépes terem még a számítógépek nélkül, illetve a könyvtár még a könyvek nélkül. A view from patio to the top of the building. Egy fotó a belső udvarból egészen az épület teteje felé nézve. And the image by night. És az éjszakai látvány az épületnek. And the last project I'm going to show you is a little project we made last year and lost it, as you can see. And it consists of church, vicar's office, and classroom, and the kindergarten in Trogir, which is also the place on the seaside. Az utolsó munka, amit mutatnék, ami a tavalyi évhez köthető, ez Trogirban, tehát ismét a tengerparton található. A funkciója templom, óvoda. Well, the site is looking looking directly to the island of Šolta, Čiovo, and the main and most important thing is this bay of Kaštela, which consists 7 kaštelas. Kastel means castle or castello, and it is kind of a villa rustica with agricultural land and a fortified manor. Tehát a helyszínünk közvetlenül az egyik szigetre néz, de ami ennél sokkal lényegesebb, ez a kastélyok öble, ami található mellette. Ez nem a hagyományos értelemben vett kastély, hanem olyan, mint a villa rustica, azaz egy ilyen mezőgazdasági terület közepén álló, erődített hatást sugalló kastélyokról van szó. We decided to build the 8th kastel. Az volt a célunk, hogy felépítsük a 8. ilyen kastélyt a meglévő 7 mellett. These are some pictures of existing site. There is nothing in a vicinity of our site, and here is just a gasoline station here and lots of 2 big houses for this area. A mi tervezési helyszínünk közelében nincs semmilyen épület, közvetlen környezetében pedig egy benzinkút és rengeteg ház, jó nagy házak található. 90% of them are not legal. Körülbelül 90%-a az itt lévő lakóépületeknek illegális. Okay, next. And this is Kastel Štafilić, and this is Kastel Gomilica from coast and from the sea, so you can get a impression
Ezek a fotók két ilyen várat, ilyen várkastélyt mutatnak. Az alsó fotó az a felette lévőnek a látványa a tenger felől. Because those villa rusticas with the time, those noble family died out and it became a civic centers or small settlements. Ezek általában úgy működtek, hogy idővel kihaltak azok a nemes családok, akikhez tartoztak ezek az épületek, és végül egy ilyen kisebb közösségi térnek, vagy egy közösség által használt épületté váltak. A kind of small city. Úgy működtek gyakorlatilag, mint egy kis város, egy kis település a másikon belül. And this is our site. We built the wall as well and put some elements, programs into it. This is church, the community center, so to say, and the vicar's office, and the kindergarten connected to the church, in fact. Célunk az volt, hogy hasonló elvek mentén tervezzünk, azaz építettünk körbe egy nagy falat, és ebbe különböző egységeket tettünk bele. Egyrészt a bal felső sarokba a templomot, másrészt alatta a közösségi funkciót is ellátó lelkészséget, lelkészirodát, és a templomhoz jobban kapcsolódóan az óvodát. We wanted to be defensive because of this gasoline station, this vivid traffic way to the airport, and this what is designed to be a public beach, so it will be very vibrant in summertime. Védekező elvek mentén gondolkodtunk itt is. Egyrészt a közelben lévő benzinkút, másrészt az afölött található nagyon forgalmas út miatt, ez az út vezet a reptérre, harmadrészt pedig a helyszíntől délre lévő tengerpart a tervek szerint nyilvános strandként fog funkcionálni, ami azt jelenti, hogy nyáron nagyon zsúfolt, nagyon vibráló helyszínévé válik. And each space has got their typical courtyard. Minden egyes funkciónak a nagy falon belül megvan a saját kis udvara. Please, next one. This is the ground floor plan with this entrance square where all the entrances to the specific building are. And here's a quiet claustrum and the playground for the kids. Három különféle teret fogalmaztunk meg. Az első a bejárati térként szolgál, innen nyílik minden egyes funkciónak a bejárata. A templom előtt egy ilyen fehér klaustromot, kerengőt alakítottunk ki, még az óvoda előtti részen pedig egy játszóteret a gyerekeknek. Okay. Church, multipurpose room, nursery, utility, classroom for the catechismus, vicar apartment and a vicar's office in a ground floor. A földszinti funkciók szép sorban egymás után, a templom, az óvodában a többfunkciós helység, mellette a bölcsőderész, kiszolgáló egységek, a nagy tanterem, az tulajdonképpen az ilyen hitoktatási terem, mellette a lelkészi iroda, és a külön kis egység a templom alatt, a templom udvara alatt, ez pedig a lelkésznek a kis lakrésze. And the upper floor, 3 kindergarten units, another classroom and a small classroom according to the program, dining room, and the most important part, the choir place, where all the kids and the pupils are allowed to go in order to sing for the mass. A felső szint funkcionális felosztása, ugye 3 óvodai egység, attól északra a étkező rész, a lelkészségnél további 2 oktatóterem, ami az elvárások szerinti nagysággal készült el, és ami a legfontosabb, a templom felé megnyíló karzat, ami
lehetőséget biztosít minden gyermeknek, egyrészt az óvodából érkezőknek, másrészt azoknak, akik éppen oktatáson vettek részt előtte a lelkészségen, hogy bemenjenek ebbe a térbe, és lássák azt, hogy zajlik egy mise, mi történik a templomban. So there is a communication around here, like that. Tehát így körbe, ahogy mutattam, van egy folyamatos átjárási lehetőség. This part of church is double height. A templomnak a nagyobbik része az ugye dupla belmagasságú. And you can see here that we have a peripheral area. We have a peripheral area around the complex. És az látható, hogy körben, ezen a funkciók körül van egy ilyen periféria terület, ami körbeveszi a teljes egységet. In different thickness on the different sides. A különféle oldalakon ez a periféria zóna más vastagsággal, más szélességgel jelenik. This is in fact inhabitable wall. What kind of wall? Inhabitable. Tehát, hogy ez tulajdonképpen úgy működik valójában, mint egy nagy fal. Okay, next. The sections, all the community spaces, so to say, kindergarten units and lecture rooms, they have a skylight here. Minden közösségi térnek értem ez alatt az óvodai foglalkoztatóhelységeket, az oktatótermeket, van felülvilágítója, ahol természetes fény tud bejutni. And here's the entrance square. A bejárati tér, ahonnan megközelítjük az egységeket. And the children playground here. És a gyermekek játszótere az óvoda előterében. Next, please. And these are pictures. Those collective spaces are emphasized through those skylights. A külső látványa az épületnek, minden közösségi teret ez a felülvilágító egység hangsúlyoz. And the utility spaces are forming a wall. És a minden kiszolgáló, kiegészítő funkció az képezi magát a falat. View on the entrance square. A bejárati tér látványa. View from seaside. View from a sea. A tenger felüli oldal nézete. With the southern openings to the children playgrounds. Déli irányú megnyitások ugye a gyerekek játszótere felé. Next, please. A view from a street with main entrance. Az utcai látvány a fő bejárati egységgel. And a view from the neighboring park with the entrance to this quiet place, so to say, cloister formed. És a nyugati homlokzat, ami a szomszédos park felé néz, egy nagy megnyitással ez az elcsendesedésre szolgáló udvar felé. The view from above, there's a clear sight of 3 houses and 3 courtyards. Felülnézet, ahol jól érzékelhető ez a 3 külön épülettömeg és a 3 tér. And the final picture of interior of the church. És a templom belső terének végső látványterve. And after all, what to say to conclude? És végül, miután ilyen sokat mondtam, össze szeretném foglalni a elhangzottakat. We was always been interested in public spaces. Érdeklődésünk középpontjában mindig a közterek, a közösségi terek álltak. And my Professor Genk, always says, architect is always building an idea of his house, one house. A professzorom, Genk professzor azt mondta, hogy egy építész akárhogy is alkot, mindig az általa elképzelt saját házat tervezi, egy elképzelt saját házat. Always the same house, but changed by the context and outer influences. Mindig ugyanazt a házat, amit befolyásol a kontextusa, amiben települ, és a környezet hatásai.
in a sense of forming the public space, we have two approaches, not one. A közösségi terek formálásában nekünk két megközelítési elvünk volt, nem egy. We plan a public space within a house. Terveztünk az épületekbe egy közösségi teret. Like on those 4 examples. Mint ebben a 4 példában. Or we make a structure of houses around the new planned urban space. Vagy pedig egy épület struktúrát építettünk föl egy új tervezett köztér köré. So with architecture we should build new public space. Szóval az építészetben szerintem az építészet segítségével új köztereket kell létrehoznunk. Thank you very much. Köszönöm szépen.